Kezdhetjük? Om Gyánatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namo Vishnupada Nem. Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Tamvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lita Shri Vishakam Vitamscha Nama Om Vishnu Pada Dividanta Svaminiti Namine Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pracharine Shashunyavadi Vaishnavishatarine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimate Bhakti Siddhanta Sarasvati Tinamine Shri Varshavana Videvi Daitaya Kripa Shri Krishna Sambandha Vigyana Daine Prabhave Namaha Madhurojvala Premadya Shri Rupa Nuga Bhaktidam Shri Gaura Karuna Shaktaya Vigrahaya Namastute Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Shri Rupa Nuga Virudha Bhasidhanta Dhanta Harine Namo Gaura Kishoraya Sakshat Vairagya Murtaye Vipralamba Sambodhe Padambujayate Namama Namo Bhakti Vinodaya Sachitananda Namine Gaura Shakti Svarupaya Rupanugavarayate Gaurva Virbhava Bhumestvam Nirishata Janapriya Vaishnava Sarva Bhauma Shri Jagannataya Te Namaha Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitana Bhavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha Pancha Tattvaka Krishnam Bhakta Rupa Svarupakam Bhaktavatara Bhaktakyam Namami Bhakta Shuktikam He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagate Gopisha Gopikakam Tanamastute Jayatam Surato Pangor Mama Manda Matergati Mama Sarvasya Padam Bojao Radha Madana Mohanao Divyat Vrindaranya Kalpadrumadao Shrimad Ratnagara Simhasanastao Shrimad Radha Shrila Govinda Devao Preshtalevi Sevya Manos Smarami Shriman Rasa Rasa Rambi Vamshivatas Tatastita Karshan Venus Vair Gopir Gopinatai Shri Estuna Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Sati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. Kedves bhakták, nagyon örülünk, hogy most így megálltunk egy kicsit. We are very happy that we stopped for a little. Mindenki hajtja predikálás, ami nagyon fontos.
everyone is pushing, preaching so much, which is very important. Mert ahhoz, hogy tudjunk valahogy lelkileg fejlődni, Because to be able to advance spiritually, nekünk csak egy esélyünk van Kali Yugába, we only have one chance in Kali Yuga. ez valahogy vonzani magához Úr Chaitanya kegyét. Somehow rather attract Lord Chaitanya's mercy to us. A saját erőfeszítésből ez olyan, amilyen. And our efforts are as we can do our best. Egyik alkalommal itt lent van egy tó, templom mögött lent, ez a Visakha tó, Visakha kund. There is a lake behind the temple called Vishakha Kund. És akkor Sivarama Mahārājal és egész Krisna-Völgyi baktákkal este ott bhajanoztunk. And one night Shivarama Maharaj led a bhajan with all Béka the koncert? Kṛṣṇa-völgyi devotees. Amikor béka koncert volt? Béka. Aha, én egyszer voltam csak, de és akkor a békák is csatlakozták. And the frogs also joined us. És már egyféle hangerő volt, a bakták és a békák. And the devotees and the frogs were kind of like equally loud. Lényeg, mikor már befejeztünk, And when we concluded, akkor Sivarama Mahārāja mondta, hogy a mi éneklés a lelki világban így hallatszik, mint ezek a békák. Shivarama Maharaj said, when we concluded the bhajan, that in the spiritual world they hear our kirtan as we hear the frogs. Szóval nekünk semmi esélyünk nincsen lelkileg fejlődni. So we don't have any chance to advance spiritually. Hát akkor minek szadanázunk? So then why to practice sadhana? Akkor csak osszunk könyveket, nem? Then let us just distribute books. Nem kell mind a kettő. No, it's both of them are important. A szadánával is mutatjunk a szándékunkat, hogy mi szeretnénk fejlődni. With our sadhana, we express our intention that we want to advance. De a könyvosztással vonzunk Úr Chaitanya kegyét. But with book distribution, we attract Lord Chaitanya's mercy. És gyorsítjunk a lelki eredményeket. And then we fasten Mert a make our spiritual life faster. lelki eredményeket lehet a időbe távolra rakni, és ugyanakkor közelebb. Because the spiritual results or achievements can be postponed in time, so we can put them further in time, or we can bring them closer in time. Igen, és azok a bakták, akik osztanak könyvet, prédikálnak, ők gyorsítják a lelki eredményt. And those devotees who distribute books and preach, then they like make their spiritual advancement faster. És néha lehet ilyen beszélni olyan témákról, And sometimes we can speak about this kind of topics, amelyekre nem vagyunk még érett, nem is érett, semmilyenek. so there are some topics that we are not matured or not even nothing to speak about or hear about. Mivel bakták osztanak a könyvet, akkor Úr Chaitanya segít, hogy ez így, az a hallás a témákról, az legyen lelkileg hasznos. But because devotees are distributing books, therefore Lord Chaitanya makes possible for even not advanced enough devotees to hear about these topics, and that hearing would be useful for them. Van egy jó történet. There is a nice story. Szóval most egy ilyen bevezető lecke a parikrámról igazából. This will be like an introduction class to the parikrama. Hogy fontos, hogy mit jelent, arról fogunk beszélni, miért kell, és milyen tudatba kell legyünk. So why to do this parikrama and what kind of consciousness should be in? És akkor néha egy-két történetet még mesélünk. And sometimes I will tell some stories. Aztán délután már nem lesz filozófiai dolgok, csak valami történet.
And in the afternoon, because we will have enough philosophy, then we will have some stories. De ahhoz, hogy az egészséges legyen, egészségesen meg tudjunk emészteni és hasznosra váljon, but to be able to digest it and could be healthy for us, akkor az elején mindig kell egy kis emésztési javító chili. So for that we need some digestion improving chili. Ez a tatva. Which is tattva. Ha van tatva, akkor utána a madhurja, az édességet meg lehet emészteni. Úgyhogy kellemes, egészséges, ahogy kell. So if there is enough tattva, then madhurya and like rasa could be digested in a healthy way. Csak mi olyan szerencsések vagyunk, hogy nálunk a tatva is olyan, mint egy édesség. But we are very fortunate because in our line, tattva is already so sweet. Mert Kṛṣṇának a filozófia annyira csodálatos, hogy ez édes. Because Krishna's philosophy is so wonderful that it's sweet. De előtte mesélek egy sztorit. But first of all, a story. Ami mesélte Malati Mataji. This story was spoken by Malati Mataji, was told by Malati Mataji. Hihetetlen. Azt mondja, San Franciscóban, ugye Prabhupád New Yorkból ment San Franciscóba. So Srila Prabhupada went from New York to San Francisco. Ott volt a következő csapat, akiket avatott. That was his next group of initiates. És akkor biztos, hogy már emlékeztek, hogy amikor már érkezett, két hétre elküldte egy baktát San Franciscóba, 2 hét mielőtt ő ment, vagy egy hónap kb. Elment egy bakta San Franciscóba. So a devotee went from New York to San Francisco before Prabhupada, like 2 weeks or max 1 month. És mikor érkezett Prabhupada, már 50 hippi már ott kirtánoztak. And when Prabhupada arrived, already 50 hippies were dancing and singing and they Még sose láttak Prabhupada, de már reptéren már várták. They have never seen Prabhupada, but they were already like there to welcome him. És ezek között az egyik avatott bakta, akinek az a neve lett, hogy Kṛṣṇa Gurudas. And amongst these devotees were one of the devotees whose name became later Gurudas. Gurudasnak volt egy húga, 16 éves. And Gurudas had a younger sister in the age of 16. A Gurudas 19 éves volt. Gurudas was 19. És a húgát úgy hívták, hogy Sára. And his sister, younger sister, was named Sara. Az anyuka igazából, amikor már terhes volt a lányával, nem akarta megszülni. And her mother didn't want to give birth to her when she has been already pregnant with the sister, with Sarah. De valahogy meg lett ennyi hősége, hogy ne csináljon abortuszt. But hősies. Hősiessége. Yeah. Somehow she had this heroic deed to avoid abortion. És akkor megszült a kislányát. And then she gave birth to Sarah. De ott hagyta a kórházba és elszaladt. But she left her in the hospital and ran away. De abban a státban, nem tudom, hogy mondják, államban, státban? State. Igen. Államban, abban az időben a család összetartás az volt a fő elvük, és ezért megtaláltak a családját, és visszaadtak a lányát. So in that state, like the unity of family was the main principle. So somehow the governmental officials found the family and gave back the girl to the family. És amikor a lánya már Sára iskolai idő, hát igen, és anyuka nagyon nem volt egy nagy anyuka. And the mother wasn't like a great mother. Szóval igen, egy rossz anyuka volt. She was a bad mother. És amikor elérte Sára már iskolai korát, and when Sarah reached the age of going to school, akkor az anyukája mondta, hogy iskola helyett, hogy kényszerítette menni, lopni.
And then her mom forced her to, instead of school, to go to steal. És akkor járt, és kellett lopnia. So she was going and she had to steal things. Így 16 éves korig ezt csinálta. So she did this until the age of 16. Iskolába nem járt. She has never gone to school. Hát úgy, hogy nagyon-nagyon sokat kihagyásai So voltak. sometimes she went, but she skipped a lots of A years. jegyei tárgyakból borzasztóak voltak. Her results in the school were of course terrible. De egyik alkalommal Kṛṣṇa dász adta neki Bhagavad Gitát, Srila Prabhupádtól. Kṛṣṇa dász, aha. And the devotee named Guru dász, bocsi. And the devotee, so Guru Das, he gave Bhagavad Gita to her. Elolvasta, és nagyon-nagyon elkezdte érdeklődni Kṛṣna tudatba. Kṛṣna tudat iránt. She read it and then she has become so inspired to Krishna És consciousness. nagyon tetszett neki kirtán, bhakták, minden tetszett. She really liked Kirtan, Harinám. the devotees and the Harinam, she loved. Anyukának ez a perspektíva nem tetszett, hogy még egy gyereket elveszíti. And the mother didn't like this idea that to lose another child. És akkor elkezdte tiltani, nem engedni menni templomba. So she forbade her to go to the temple. És ezért egyik alkalommal, amikor ott volt Prabhupád, akkor a Gurudász, Shyama-Sundar Prabhu meg a Malati Darsannál voltak Prabhupádnál, So one occasion, Srila Prabhupada was there with Shyama Sundar, Malati and Gurudas. They were at Prabhupada, like taking darshan from Prabhupada. Gurudász elmesélte Száráról a kényelmetlen helyzetet, And then Gurudas explained this unfortunate situation with Sara to Prabhupada. és mondta, hogy esetleg mit tehetünk, tudjunk valahogy megmenteni a Szárát az anyukájától. And he asked, okay, how could we save Sara from her mom? Ugye Srila Prabhupád, mint tiszta bakta, Prabhupada, as a pure devotee, ártatlan gondolattal ránézte Malatira és a Shyama-Sundarra, and he Prabhupada looked in a very innocent way to Shyama Sundar and Malati. Ugye a Szára volt 16 éves, Sara was 16, Gurudász 19, Gurudas was 19. ki 19 van? 16? Prabhuk? Malati volt 22 éves, Malati was 22, és Shyama-Sundar Prabhu ilyen 25. and Shyama Sundar Prabhu was 25. És Srila Prabhupád így mondta, hát mi lenne, ha Malati lányom fogadjan, örökbe fogadjan a 16 éves Szárát. Why doesn't Malati adopt this 16 years old Sara? És azt mondta Malati Mataji, hogy nekünk nem is volt ez egy kérdés. Amikor Prabhupád ezt kérdezte, számunkra ez nem egy kérdés volt. And Malati Mataji said that when Prabhupada asked this, for us it wasn't even a question. Azonnal Immediate. ezt komolyan vettünk. Immediately took it seriously. És akkor más napra már mentem, utána jártam, hova kell menni, And next day they started to search where to go, which office. mik a lépések, hogy elvenni a szüleitől a lányát, What are the steps to take the child away from the parents és and örökbe to fogadni. adopt. És beadták bíróságba papírt. And they put the apply to the court. Akkor egyik napon meghívták oda, elhívták Shyama-Sundar Prabhut, Malati Matajit, apukáját és anyukáját, akik külön laktak, külön éltek már. To the court, a bíróságra? Aha. Igen. So then the court invited both the mother and the father of Sara, who were already separated, and Malati and Shyama-Sundar. És a bíró mindenki egymás után külön-külön egyet kihallgatta. And the judge audited or
talk to all of these people personally, like individually, each of them. És akkor rövid szünet után kijött, és bejelentette a verdikt, döntést. And after some small pause, then he announced the decision, the official decision. És azt mondta, akár hogyan furcsán hangzik, And the judge said, maybe it will sound like weird or surprising, de én a Szárát ítéltem ennek a fiatal házas párnak, és mutatom Malati Matacsira Sziamaszonál Prabhura. but the judge said, but I decided to give Sara to this young couple, showing Shyamasundara Malati. És akkor így mesél, és Malati Matacsi, így hirtelen lett nekünk egy lányunk. Malati Mataji said that instantly we got a daughter, 16 éves. 16 years old. Igen, akkor ez mennyi? Ez 4-6 év különbség. There was 6 years age difference between them. Igen. És akkor elkezdtek, és akkor a Szára rögtön ilyen örült, boldog lett, hogy akkor elmegyek templomba, harinám, szankirtán, kirtán, nem kell menni suliba. And Sarah was very happy. Oh, I don't have to go to school anymore. I just move into the temple and I go to kirtans and harinam. És Prabhupád mondta neki, nem, te most be fogsz fejezni iskolát. And Prabhupada said, no, you will complete school. You have to complete school. Hát meg kell találni egy iskolát, ami legalább nincs messze. And then they had to find a school which is not far away. És kiderült, hogy a kerületen belül van egy iskola. And they got to know that in the district there is a school. A Malati Mataji rögtön fogta dokumentumokat, eljött az igazgatóhoz. And Malati took all the documents and went to the director. Itt a lányom, szeretnék ide beírni. Here is my 16 éves. daughter. I want to bring her here. She's 16. És akkor mondja, hogy az igazgató meglátta, hogy nem tudom, havonta egyszer jár iskolába, meg ilyen 2-esek, 1-esek. Azt mondta, ajjaj, ez nem tudom, ez most erről a lányáról maga beszél, hogy ez most ebből mi lesz. Nagyon rossz minden. And the director of the school said that, oh, I see her results are very low and she goes to school once a month, so I don't know how it will be. Szóval lépésről lépésre igazgató azt az állást vette, hogy nem vállalja a felelősséget, nem lehet, ilyen lányt nem fogadnak ebbe So iskolába. the director expressed that he just not ready to take this girl to this school. És akkor mondja Malati Mataji, hogy egyszer csak érezte, hogy valami kapcsolt nála, és akkor mondta, And so instantly Malati felt that something clicks in her head, and she said, és akkor azt mondja, hogy adjál egy lehetőséget, csak egy lehetőséget adjál. so she said to him, please just give her one chance. Most már biztos nem így lesz, megváltozik minden, máshogy fog történni. She will be very different from now. És ezt meggyőzte. And she convinced. Akkor elkezdte járni, And then Sarah started to go to the school. Saradia, az lett az avatott neve. She got initiation named Sharadia. Nagyon szerette baktákat, és nagyon jó tanult. And she really loved the devotees, and she became a very good student also. És megint Prabhupád eljött hozzájuk oda a városba. Prabhupád újra meglátogat a várost. Came to the city again. És volt darsanyjuk. And then he gave darshan. És Saradia elkezdte panaszkodni Prabhupádnak, And Sharadia started to complain to Prabhupada. hogy ott vannak a fiúk, és akkor zavarnak őt. And there are these boys in the school and they are like És disturbing her. reménykedte, hogy Prabhupád mondja, ez nagyon rossz, lehet, hogy nem kell járni iskolába. Ezzel a elvárással elkezdte panaszkodni. And she had this hope that if I say this to Prabhupada, then maybe I will not have to go to school.
Malati Mataji meséli, hogy ő nagyon-nagyon szép volt. And Malati Mataji explained that she was very, very beautiful. De nagyon gyenge volt a hallása, nagyon rossz. But her hearing was very weak. She couldn't hear properly. Ezért ő tudta a szájon olvasni. So she was able to read from the mouth what És people mikor said. a fiúk a terem másik oldalán voltak róla, beszéltek, mindent láttam, mit beszélnek. And when the boys were speaking about her in the other side of the classroom, she knew what they spoke. És akkor mondta, hogy igen, fiúk, mind beszélnek rólam, de aztán engem mindig megkeresnek, hogy mikor találkozunk súli után. And then, yes, I saw that the boys are speaking about me, and they always like come to me and ask when can I give a date for them after school. Fú, annyira remélte, hogy most Prabhupád támogatni fog. And she really hoped that Prabhupada will support her not to go to. És Prabhupád mondta, hát ez normális, az jó, hogy fiúknak tetszel. And Prabhupada said, oh, it's very normal that boys like you. Amikor kérnek tőle címet, hol találkoznak, akkor adjál templomnak a címét. And when they ask your address where to meet you, you give the address of the temple. És akkor legalább eljönnek ide, kapnak prasádamot, murtikat, meglátják. And at least they can come here, they can take prasadam, see the deities. A rendezvú helye. This, like instead of rendezvous, like. Aztán máskor megint beszélgettek, Other time there was another like discussion. és valamilyen filozófiai kérdést is feltette. So Sharadi asked some philosophical questions. Srila Prabhupád annyira elégedett volt, Prabhupada was so happy with her. hogy elkezdte dicsérni őt minden baktának. Mondta, nézzétek, itt van ez a szép fiatal lány, úgy szereti Krishnát, úgy hallani és róla, és úgy szeret Krishnát. And Prabhupada started to glorify her in front of all the devotees. Just look at this beautiful young girl. She loves Krishna so much and she's so eager to hear about her. Szóval annyira elégedett volt vele, Prabhupada was very satisfied with. hogyha a végén már mindenki előtt hozzáfordult, és mondta, And in the end of the glorification, he just turned directly to her and said, és azt mondta, tudod, hogyha akarni fogod, akkor Krishna ad neked egy csókot. and he said in front of everyone, if you will have this desire, then Krishna will give you a kiss. He'll kiss you. Itt a sztorinak a vége. That's the end of story. Szóval ez a, ami Srila Prabhupád hozta nekünk, This is what Srila Prabhupada brought to us. hogy bármi lehet. Anything is possible. Csókot is kapni Krishnától. Even we can get a kiss from Krishna. Lehet kezet fogni. At least shake hand. Jó. Hogyha mi így követjünk Srila Prabhupádot, lelki tanítómesterünket, szolgáljunk baktákat, missziót, If we follow Srila Prabhupada and we serve gurus and our gurus and the mission, ugyanakkor időnként tartsunk ilyen kis parikráma dolgokat, and in the same time, time to time, we do this kind of parikrama experiences. meg akkor is, hogyha még nem vagyunk rá éretek, Even if we are not matured enough, de nagyon fontos tudnunk, hogy milyen kincset hozta nekünk Srila Prabhupád, but it's very important to us, very important for us to know what kind of treasure Srila Prabhupada brought to us. igen, hogy ezt a célt mindig lássunk, hogy fú, mert lehet, hogy most mi nem tudjunk rá vágyni, mert nem tudjuk azonosulni, To see always this goal. Maybe we are not able to desire after it because we can't really relate to these things. de hogyha halljunk másoktól, vagy olvasunk akár Sādhana-Bhakti Mahārājnak a könyveiből, But if we hear or even read Sādhana Mahārāja's books, akkor az a vágy az nálunk is fel fog ébredni. then this desire will like rise in our hearts. Az már természetesen fog történni, az nem kell kultiválni
túl így erőltetve. It will happen naturally, we don't have to artificially force it. Ez csak a Szent Név fog segíteni. Just the holy name will help. Prédikálás, szankirtán segíti, hogy a Szent Név hatásos legyen. And preaching and book distribution helps to make the holy name more effective. És akkor fognak jönni ezek a vágyok. And then these things will come. Jó, akkor beszéljünk egy kicsit most a tanítások nektárjáról. Then we will speak about nectar of instructions. Mert Rupa Gosvāmī, ő nem is érdekes, hogy így kezdődik, vagy Csóvigámman a Szakrodhavigám, ugye? Úgy kezdődik. So it starts with that. De tudjátok, mivel fejeződik be? But do you know how it ends? Radakund, Syamakund. It ends with Radhakunda. Gopik, minden. Gopis. Ez egy rövid, egy pár ilyen 10-11 vers. 11 verses. És akkor elkezdi Vacsóvigámnál, és utána végezik teljesen Madhurya rászába. And then, so he starts with Vachovigam and concludes with Madhurya Rasa. Igen, nekünk ez a cél. That's the goal. És ő meghatározza a szent helyeket. And then he also describes the holy dhams. Lehet, hogy egy kicsit beszéljünk még. Srila Siva Mahārājnak a könyveiben nagyon jól le van írva, hogy mi a tirtám, mi a dáma. In Shiva Mahārāja's books, it's described in a very detailed way what is tirtha and what is dhamma. Hogy milyen szent helyek vannak. What kind of holy places mik a különbségek. What are the differences between those? Hát vannak dámak, ami mondjuk öröki szent helyek. There are dhammas which are eternally holy places. Tirták azok ideiglenesek tudnak lenni. Tirthas could be temporary. És a szent helyek általában vagy Krishnával kapcsolatosan, vagy avatárával, hogy ott történt valami. And holy places could be a place where Krishna or other avatars performed their pastimes. Vagy valamikor az ő baktái valahol voltak, valami történt ott. Or sometimes Krishna's devotees did something there, something happened to them there. Akkor van, amikor, most nem emlékszem mi a neve, amikor mondjuk egyik dám, mondjuk Mathura, és mondjuk Vrindában, és Krishna valahol ment, valami mellette sétált. Az is egy szent hely. And there is a category, I don't remember the name now, but for example, Krishna went from Mathura to Vrindavan, and he was just walking beside something that's already a holy place, because Krishna was just walking there. Igen, mondhatjunk, hogy tanú, helyek tanú. These are like witness places. These places were witnesses of. És ezek ugye, a helyek, And these places, ott hát le van, hogy mondjuk ezt így. Hát igen, tanúk, a Krisnának, a kedvteléseknek a tanúhelye, ez azt jelenti, hogy benne van az a lelki potencia, ami ennek a kedvtelésnek ez a kedvtelés, ez az igazából a bhakták és Krisna iránti szeretetnek a viszonyai, és ennek a édesége az ott van, benne van ebben a helyben. So the potency of a holy dham is because the pastimes are nothing else than the interactions between Krishna and his devotees, and these holy places somehow absorb and contain these this rasa, these emotions between Krishna and the devotees. Igen, a lelki világnak
van egy vibrációja, The spiritual world has a kind of vibration. hát mi ez a vibráció? Ez a préma, ami ott vibrál. And what is that vibration? The prema which is vibrating there. Lelkileg az a hely, ahol bhakták nagyon-nagyon szeretik Kṛṣṇát, és Kṛṣṇa nagyon szereti bhaktákat. Spiritual world is a place where devotees really very love Kṛṣṇa very much, and Kṛṣṇa loves his devotees very much. És amikor valaki erre a helyre kerül, akkor meg tud ezt érezni. And if someone comes to this place, then that devotee can experience this. Példát, ez nekünk nehéz most megérteni, mondom, egy kicsit könnyebb lesz megérteni. It's a little bit difficult for us to understand, but I will try to make it easier. Van egy kocsma. There is a pub. Látom, értenek rögtön mindent. Everyone understands. És mivel ott mindig dohányoznak meg isznak, and because everyone is drinking and smoking in that pub, sötét és dohos hely, it's like a very stinky and dark place. És hogyha bakta oda besétál, akkor annak a vibrációt meg tud érezni, ugye? And if a devotee walks into that place, then the devotee can experience that particular vibration. De ugyanúgy csak lelki vibrációt meg lehet érezni, hogyha mi megyünk lelki helyekre. And similarly, if we go to spiritual places, we can also experience the vibration which is there. Még egy kicsit, hogy igen, vannak olyan szent helyek, mondjuk Vrindában, ami tud lenni kétfajta belőle. And there are holy places, for example Vrindavan, then there could be two kinds of Vrindavan could Az egyik Vrindában, ez a Bhauma Vrindában, mint itt a Földön van, Indiában. One of the Vrindavans is Bhauma Vrindavan, which we find in India, on this planet. És a másik Vrindában, mint mondjuk itt van Krisna-Völgy. And the other Vrindavan, like Kṛṣṇa-Völgyi here. Mind a kettő Vrindában. Both are Vrindavans. De Sādhana-Bhakti Mahārāja nagyon jó leírást adja, tudományosan, hogy ez a Vrindában is Vrindában tud lenni. And Sādhana-Bhakti Mahārāja describes in a very scientific way how Kṛṣṇa-Völgyi can equally be Vrindavan. De ezt csak akkor megértjünk, amikor megértjünk a Bhauma Vrindavannak a természetét. But we can only understand that, like this, New Vrajadan Vrindavan, if we understand the original nature of Bhauma Vrindavan. És érdekesen meséli. And he explains it in a very interesting way. Azt mondja, hogy Kṛṣṇának van a egyik természete, az minden átható. One of Krishna's nature is that he is all-pervading. Hogy Kṛṣṇa egyik időben egy személy, külön egy lokalizált egy testébe. So Krishna simultaneously is a person localized in his body, in his form. De ugyanakkor ő a saját minden átható potenciál által mindenhol ott van. But simultaneously he's present everywhere by his potency. Például itt van ez a könyvállvány, benne is van Kṛṣṇa. For example, there is this book table. Inside there is Kṛṣṇa is there inside of this book table. Hát meg tudjuk nézni veletek, hogy We can check if he's there. látjunk-e If we Kṛṣṇát. see Kṛṣṇa there. Csak elképzeljük, hogy én hogyan tudnék itt benne lenni. Or we can imagine how could I be inside there. Hát ez nekem probléma lenne. For me it would be quite a problematic. Igen, nekünk ez probléma, de Kṛṣṇának nem probléma. For us that's a problem, for Kṛṣṇa is not problematic. Hát Prahlāda Mahārāja már ezt bebizonyította, nem? Prahlāda Mahārāja already proved this. Mikor az oszlopra mutatta, hogy ott van. When he pointed on the pillar, he's there. És mivel ez a minden átható potencia volt, azért Kṛṣṇa Nrisimhadevaként ki tudta lépni az oszlopból. And because
Krishna has this all-pervading nature, therefore Nrsimha-Dev was able to step out from the pillar. Szóval mivel minden az ő energia, mindenhol, minden, mikrofonnal együtt, Because everything is his energy, including this microphone. ezért Krishna saját energiából bármelyikből ki tud lépni. And therefore Krishna is able to manifest himself from everywhere of his energies, or any of his energies from everywhere. Na most Vrindávának ugyanaz a természete, So Vrindavan has the same nature. hogy Vrindáván ugyanúgy minden átható, és bárhol meg tud nyilvánulni. Vrindavan is also all-pervading and can manifest from everything or everywhere. Mert Krishna, annak van az a törvénye, vagy elve, fogadalma, hogy nem hagyja el Vrindávánt egy lépésre se. Because Krishna has this principle or his vow that he never leaves Vrindavan, even he never steps out of Vrindavan even one step. Ezért ahol lesz Krishna, ott van a Vrindában. And therefore wherever Krishna exists, there Vrindavan exists. Akkor ez így a következő. Avatar. Avatar. Ugye szó avatar. Mit jelent, hogy avatar? What does avatar mean? Aki alászáll. Who descends? Milyen magasról tudsz From mondani? how high does he descend? Hány emelet? How many floors is he descending from? Ki tudja, milyen magas? Who knows how high? How high? How high? Jó, Sādhana Mahārāja kérdezi. Igen? Csak arra gondolok, hogy leereszkedik a mi tudat szintünkre, és felfogható legyen a számunkra. Igen. David said that he descends to our level of consciousness for we could experience him, and Gosvāmī Mahārāja said yes. Igen, Sādhana Mahārāja mondja, hogy kérdezi, hogy hol van lelki világ. Shivara Maharaj asks, where is the spiritual world? Hát tudjunk, hogy keresztények szoktak mondani, föntiek. Christians usually like show like up. Jó, de aki a földön itt laknak, és nekik fönt az arra. But for those people who live this part of the planet, then up is there for them. Igen, ezeknek arra, aki alulnak arra. So those who live in south, then for them it's that direction, and for Akkor döntsünk el most, melyik irányba van a lelki világ. then let us decide which direction is the spiritual world. Nincsen, hogy hívják, geografikai irány. There is no geographical direction. Mert ez egy másik tudatszint, jó mondtam a Dávid. Because it's a different stage of consciousness, as David said. És avatar, alászáll, ez azt jelenti, hogy alászáll magasabb szintről kisebbre. A mi szintükre, tudatszintre. Magasabb tudatszintről a mi tudatszintre. So avatar means descending from a higher level of consciousness to our level of consciousness. És amikor lelkivilág megnyilvánul a Földön, mint Vrindavan, and when the spiritual world manifests itself in Vrindavan, akkor az látható lesz a mi tudat, mert nekünk nem a szem a lényeg, a tudat. Mi tudattal látunk, nem szemünkkel. Then it becomes visible not to our eyes, because we don't see with our eyes, we see with our consciousness. És akkor a tudat, mert a szemünk a tudathoz van nekünk gyártva. Because the eyes was manufactured to fit to our consciousness. És ezért, amikor alászáll Bauma Vrindában, ami a Földön, az csak igen megnyilvánul a mi szinten. So when he descends in Brahma Vrindavan, that means just manifests on our level.
és az örök az a hely, and that place is eternal. amikor elmegyünk, akkor lehet érezni, hogy mai napig ott minden történik. When we go there, you can experience that everything is taking place there. Csak egy kis függöny van, ne látszódjon. But there is a small curtain not to see. Mint most a kórházakban most úgy van, nem tudom, ki járt itt a kórházban nemrég, Nowadays, if you've been to a hospital, hogy több ágy van, there are many beds, és bármikor bármilyen beteget körbe így függönyöznek. and the ill people, they put a curtain around them individually around their bed. Vrindavanban is az van. So in Vrindavan it's the same. Oké. És az örök. Szóval And that's eternal. az a Vrindavan, az mindig van. That Vrindavan is ever existing, so it exists always. Na most a Kṛṣṇa-völgy, ez is Vrindavan. But Kṛṣṇa-völgyi is also Vrindavan. Akkor ez most kevésbé Vrindavan, vagy nem kevésbé? So is this Vrindavan less or not less than the Bhakti Vrindavan? De mielőtt erről beszélek, But before speaking about this, mesélek. I tell you a story. Egy jó történet, It's a nice story. ami Nityananda Prabhunak a leszármazátjával kapcsolódik. Igen, leszármazátja. And that happened to one of the descendants of Lord Nityananda. Igen, és Nanda Kishore Gosvāmīról van szó. His name was Nanda Kishore Gosvāmī. Úgy van, hogy Nityananda a család, ezek a leszármazátok, ők már rögtön Gosvāmik, te már születtél, van feleséged, nem baj, akkor is Gosvāmī vagy. So in the case of the descendants of Lord Nityananda, everyone is already a Gosvāmī, like take birth as a Gosvāmī, even if he has a wife. Egyből fogsz fogadni tanítványokat, avatni. You can immediately accept disciples and you can initiate. De Nanda Kishore Gosvāmīnak ez nem tetszett, hogy avassak. Nekem sincs guru, én már legyek guru, ez milyen? But Nanda Kishore Gosvāmī didn't like this conception. I even don't have a guru, so I should be a guru? How? De ott, ahol lakott, ott mindenki ismerte, ott senki nem merte volna őt gurunak elfogadni, vagy a tanítványnak elfogadni. But everyone knew him in that district, so no one would be ready to accept him as a disciple. No gurus, but it was. Igen, és akkor mondta, hogy gondolkozott, hogy nekem el kell menni olyan helyre, ahol engem nem ismernek, és akkor csak így elfogadom egy gurut, kapok avatást normálisan. So he was thinking, okay, I have to go to a place where no one knows me, and then I can be there, and I can accept initiation like in a normal way. És akkor elszökött Vrindavanba. So he escaped to Vrindavan. És talált egy nagyon jó lelki tanítőmestert, And he found a very good spiritual master aki kapta avatást, who gave him initiation. és az a lelki tanítőmester volt nem más, And the spiritual master wasn't anyone else then. mint Vishwanath Chakravarti Thakur. He was Vishwanath Chakravarti Thakur. Azt kapta tőle avatást, minden rendben, jó volt, oké. He got initiation from him, everything was nice. Minden addig, ameddig a családja a Vrindavanban nem jutott el, nem találta meg. Until his family didn't come to Vrindavan and found him. És akkor oda mentek Vishwanath Chakravarti Thakurhoz, és akkor mondták. And they went to Vishwanath Chakravarti Thakur and said, Hát ő már Gosvāmīték, hogy mertél őt felavatni egyáltalán? Ő avat mindenkit. he was already a Gosvāmī. How dare you initiate him? He's the one who initiates everyone. Na, ez nem tetszett Vishwanath Chakravarti Thakurnak, hogy nem mondta végig igazat a tanítványa. So Vishwanath Chakravarti Thakur didn't like this, that he didn't tell the truth. His disciple didn't tell the truth. És akkor oda hívott, és azt mondta, jó, most akkor kérem tőled,
Mivel nem mondtás nekem ezeket, részleteket, ezért most Guru Dakshint kérem tőled. And he said, okay, so now because you didn't tell me the truth, then I will ask a Guru Dakshin from you. Vissza kell menned a városba, a családhoz, és azt csinálsz, amit mondanak. You will have to go back to your city with your family and you will have to do whatever they tell you to do. És akkor követel lelki tanítómestert. So he followed his guru. Szóval ilyen volt ez a Nandakishore Gosvāmī, And that was Nandakishore Gosvāmī was like this. és szó egy jó, egy komoly Vaisnava igazából. And he has become a serious Vaishnava. De idővel mégis már Vrindávanba jutott, és voltak tanítványok, és ott élt Vrindávanban. But finally, after some times, he went to Vrindavan and he had disciples. He lived in Vrindavan. Sok tanítványa volt, He had many disciples. és közöttük volt egyik, akinek az volt a neve, hogy Bandhu. Bandhu. And amongst them, there was one of them who was named Bandhu. Bandhu az azt jelenti, hogy egyszerű. Bandhu means simple. Kis egyszerűcske. He was a simple one. Ez azt jelenti, hogy nem bonyolítja a dolgokat, That means he doesn't complicate things. hanem vele nagyon könnyű. Amit megbeszélünk, az megcsinálja, aztán kész. It's just very easy with him. Whatever is being discussed, and he's just doing that, and that's it. Ez még azt is jelenti, amit lelki tanítómestertől hall, az neki természetesen egy abszolút igazság. And for it also means that for him, whatever his guru says, that's naturally the absolute truth. És akkor így gurunak is könnyű egy ilyen tanítvány. And for guru, it's very easy to have a disciple like him. Amikor egy tanítvány egy 10 kg slókákat kezd idézni egy utasítás után, az bonyolítja az életét. Because for a guru, when a disciple starts to quote 10 tons of shlokas after one simple instruction, that makes the guru's life quite complicated. Jó fokoztál, mert kilókról beszéltem, te már tonnákról. Elnézést kérek. Nem baj, hogy ez fokozódja, Nem direkt. Véletlen volt ez. He said, Gosvāmī Mahārāja said kgs and I turned it to tons accidentally, but it wasn't that intentionally. I'm sorry. Lényeg, hogy egy jó fiú volt ez a Bandhu. But this Bandhu was a good boy. És mivel ő egyszerű volt, ezért ő gurunak az asramjában a szolgálata egy volt, teheneket legeltetni. And so because he was very simple, his service was to herd the cows. És Nandakishore Gosvāmī beszélt vele egyik alkalommal a szolgálatáról, And Nandakishore Gosvāmī spoke to him about his service. és mondta, és akkor te akkor mész minden nap legeltetni teheneket? He asked, oh, do you go to herd the cows every day? És akkor tudod, hogy ott van a Bandiraván, ott Kṛṣṇa mindig ő is ott minden nap jön oda teheneket legeltetni. And did you know that over there is Bandiraván. Bandiravan, and Kṛṣṇa comes there to herd his cows every day? Ó, erről nem tudtam. Bandhu said, oh, I didn't know about that. Köszönöm szépen. Thank you. És már el is indult Bandiravánba And then tehenekkel. he went to Bandiravan with his cows. És akkor minden nap ment oda, a guru mondta, hogy itt Kṛṣṇa legelteti teheneket, és minden reggel így ment ilyen, hogy mondják, ilyen ízléléssel, hogy találkozni fogok Kṛṣṇával, meg guru mondta. So every day he went in a very excited way that, oh, Guru said that I will meet Kṛṣṇa there, I'm very excited. A mi nyelvezeten ő egy Sādhana-Bhaktiról a Raganuga-Bhaktira lépett be. With our, I don't know, explanation from the level of Sādhana-Bhakti, he jumped on the Raganuga-Bhakti, jumped into Raganuga-Bhakti. Mert mit jelent Raganuga-Bhakti? Ez a smaranam.
Because what does Raganuga Bhakti mean? It means smaranam. Szóval elkezdte emlékezni Guru kegyéből, Guru szavaiból Kṛṣṇára minden nap. To remember Krishna by the mercy of Guru's words every day. De nem kell leülni és erőltetni, minek vagyok itt. Jó, Kṛṣṇa. Nem így volt nála. He didn't have to force, like, oh, why am I here? Oh, yes, because of Krishna. So it wasn't like that for him. Ő már nem tudta semmi másra gondolni, csak erre. He couldn't even think anything else, only this. És akkor sietett mindig, de neked megyünk. Kṛṣṇa, jön Kṛṣṇa. So he was like, hurry up, there is Krishna, there will be, oh, it's so nice. És nem is vette észre, hogy az a vágy, az nagyon-nagyon erős lett. And he didn't even acknowledge how this desire became very strong. És már átment elkülönésre. And it turned to separation. Úgy hívják, hogy purvarága. It is called purvaraga. Az, amikor még nem találkoztál vele, de már szeretsz, és már elkülönösbe vagy. It means that you haven't met the person, but you love the person, and you already feel separation. De hát ő bandó, egyszerű, erről nem is tudta. But his bandhu, he's very simple, he didn't know about this. De a szívében már ez volt. But in his heart, it was like that. De hát amikor valaki az életében nincs más, csak akarja, egyik vágya van, hogy Kṛṣṇával találkozom, akkor Kṛṣṇának nincs más vágya, mint vele találkozom. But if someone doesn't have any other desire just to meet Krishna, then Krishna doesn't have any other desire just to meet that person. És akkor egyik alkalommal ott legelteti teheneket Bandiravanba, So one occasion, he's just herding the cows in Bandiravan, és akkor látta, hogy belekeveredtek már tehenek a hozzá valahonnan, plusz. and then he sees that, oh, there are some extra cows mixed to his cows. Nézi, aztán látta, kijönnek kisfiúk az erdőből, There are some little boys coming from the forest, és akkor oda ment, téged hogy hívnak? and he asked, what is your name? He asked one of the boys. Hát én Kṛṣṇa vagyok. And he says, my name is Krishna. Jaj, tudtam, hogy hát ez nem egy meglepetés. Guru mondta, jössz. Oh, it's not a surprise. My guru said that you will come. És olyan boldog volt, He was so happy. Kṛṣṇa boldog lett, Krishna was very happy. és akkor minden nap már együtt legeltettek teheneket. And every day they were herding the cows together. De észrevette Bandó, hogy Kṛṣṇa barátjaival mindig hoznak prasadamot. And then he saw that Krishna and his friends always bring some good prasadam, like packed prasadam. Hát ő is lelkesbe gondol, én is akarok hozni valamit. So he also became very inspired. I also want to bring something. És akkor elkezdte Guru asramjából. Gurunak az asramjából kezdte elhordani. So he started to collect some food from the ashram of the guru. És egyik alkalommal lebukott. And one time he was captured. Mert Was caught. akkor nekik nagy piknik volt megtervezve, Because they planned for a big picnic with his new friends. és akkor kicsit túl sokat összepakoltak. And he packed a little bit too much from the guru's ashram. És akkor így viszi, és akkor egy Guru így nézi, hova mész, Bandó? And he was carrying the lots of prasadam, and then Guru asked, oh, Bandhu, where are you going? Ja! Oh, Guru Mahārāja, hát megyek Bandiravánba, ma piknik lesz Kṛṣṇával. I'm going to Bandiravan to have a picnic with Krishna. Milyen Kṛṣṇával? What kind of Krishna? Hát akiről meséltél, azóta vele minden nap találkozunk. Whom you spoke about? Since then, every day I meet him. Barátok jönnek, tehenek, His friends are coming, his cows are coming. minden nap játszunk, Every day we play. és akkor most megbeszéltünk, hogy ma nagy piknik lesz, és akkor én is akartam vinni valamit. And we agreed that today we'd have a big picnic, so I also wanted to contribute. De mivel Guru ismerte, hogy a Bandó tényleg egy nagyon tiszta szívű, nagyon egyszerű, nem fog hazudni. And because Guru knew that this Bandhu is like a really pure and really simple-hearted person, he will never lie.
Másik, hogy ez a ragyogó testje és a ragyogó szeme, amiben látta azt a szerelmet, az látta, hogy itt valami van. And then he also saw this effulgence in his body and this love in his eyes. És akkor mondta, jó, hát akkor mondd meg Kṛṣṇának, kicsit kibukott, hogy ő még nem látta Kṛṣṇát, de tanítványa már igen, azért And he was nem esett jól. he a little bit freaked out that he hasn't seen Kṛṣṇa, but his disciple has. De mondta neki, jó, hát akkor mondd meg Kṛṣṇának, hogy jöjjön el hozzánk vendégségbe, itt vagyunk Vamsivátnál. And then he said, okay, that's very good. So you go and tell Kṛṣṇa to come to see my place as a guest. We are staying here at Vamsivat. Mondta, jó, persze, hát eljönünk, biztos vagyok. Barátok vagyunk, We are friends, so I'm sure he will come over. megbeszéljünk. And we will discuss with him, no problem. És akkor eljött Mandiravánba, találkoztak Kṛṣṇával, más gopákkal, tehenek, And he goes to Bandiravan and he sees the other gopas and the cows are there. mindenki leterítette kis ez a bottyúját, kinyitotta, itt összerakták. Everyone opened their pack that they brought, like the different prasadams, so they put everything together. Összekeveredettek, legeltek, The cows mixed and they were grazing. és akkor mondja a Bandhu Kṛṣṇának, hogy képzeld el, And then Bandhu ma rólad says, beszéltünk Gurummal. and Bandhu says, oh, we spoke about you with my guru today. És akkor kérte, hogy gyere el holnap hozzá ott a Vamsiváthoz. And then he asked that please you also come over and pay a visit at Vamsivat to his ashram. Kṛṣṇa, amikor ezt hallotta, When Kṛṣṇa heard this, szó se lehet róla, semmiképp oda nem megyek, vele nem találkozok. Kṛṣṇa said, no, it's not possible. I don't go there, I don't meet him. Bandhu így, de hát ő az én gurum. And Bandhu asked, but he's my guru. Vele nem találkozol? You don't meet him? Nem. No. Egy szót nem mondta Bandhu, fogta, visszacsomagolta. Teheneket visszaválogattatta, és elindult haza. Egy szót nem mondta. So Bandhu didn't say a word. Just stood up, packed his food, invited his cows. Kiválogatta. He was picking his cows from the mixed group, and he went home without a word. De hát Kṛṣṇa is emberből van. But Kṛṣṇa is also he's also human. Szóval érzelmileg, mert ott van a szívében Bandhu. So emotionally, Bandhu is in his heart. He's attached. És nem tudta csak végig így nézni, hogy most itt a barátom elfordul és elmegy. And he just couldn't tolerate that, oh, my friend is just leaving. És akkor, hé, te hova mész? Hey, where do you go? Hát, hogyha neked semmi köze a gurumhoz, nekem semmi köze hozzád. If you don't have anything to do with my guru, then I don't have anything to do with you. Tudjátok, Kṛṣṇa is fél, tudjátok? Kṛṣṇa is also scared, do you know? Őt lehet megijeszteni. You can scare him. Amikor a barátok azt mondanak neki, nem játszok veled, az kész. When his friends say to him, I don't play with you, then he's finished. Az rosszabb, mint a félelmetesebb, mint a halál Kṛṣṇa számára. That's worse, that more danger, more ferocious for him, or scary for him as death in itself. És amikor látja a Kṛṣṇa, hogy most megy, elindult elfele Bandhu, And when Kṛṣṇa sees that Bandhu is like walking away, akkor gyorsan mondta, jó, várj egy kicsikét. he says quickly, wait. Hát azért nem tudjunk oda menni, mert mert Baladev nem jár arra a helyre igazából, bizonyos okok miatt. So actually the reason for we can't go there is because Baladev, for some particular reason, he doesn't like to go that place. De go hogy to mi that place. ketten mentünk volna, de oda nem mehet ő.
But so we were supposed to go, two of us with him, but he can't go there. He's not allowed to. Mert ez a Ráda Kṛṣṇának a helye, és Baladev nem jár oda. And because that's a place for Radha and Krishna, and then Baladev doesn't go there. És akkor mondta, inkább ti gyertek ide holnap. You know what? You come over here with him, together with him. És akkor mondta, jó, oké. And then Bandhu said, oh, that's great. Visszafordult, és akkor folytatták a pikniket. So then he came back, and then he continued with the picnic. Mert nem haragszik. And he's not angry on Krishna. He's okay. Közben Nanda Kishore Gosvāmī este már vár. So meanwhile, milyen Nanda hírek Kishore lesznek? Gosvāmī is waiting. What are the news? Látja, jönne akkor a bandó, tehenek, minden por, ahogy kell. Like Bandhu comes, and the cows, and the dust, as it has to be. És akkor mondta, Guru Maharaj, minden le van beszélve. Guru Maharaj, everything is discussed, everything is fixed. Hát csak hogy Kṛṣṇa nem tud ide eljönni. But one thing is that Krishna is not able to come here. Azt kérte, hogy mi menjünk veled ketten oda, de csak ketten. So, but he asked us, just two of us, to go over there. Fú, akkor el lehet képzelni, milyen éjszaka volt. Can you imagine what kind of night it was Nanda Kishore Gosvāmīnak. for Nanda Kishore Gosvāmī? Szerintem olyan, mint a Brahmának a napja. Brahma napja. Yeah, it was as long as a day of Brahma. Ilyenkor biztos nem tudta aludni, és gondolom, mikor már vége az éjszakának. I'm sure that he wasn't able to sleep. He was just awaiting for the end of night. Nem tudom, nem voltam még ilyen helyzetben, I don't know. I have never been in such a situation. csak gondolom kb. Ilyesmi lehet. But I think it could be something like this. Nagy nehezen megjött a reggel, So slowly the morning came, és akkor elindultak. and then they started. Megérkeztek oda a Bandiravánba, And they reached Bandiravan, és akkor Nanda Kishore Gosvāmī már nagyon ilyen keresi, hol van Kṛṣṇa, és nem lát senkit. and then Nanda Kishore Gosvāmī is like looking, watching. He doesn't see anyone. És egyszer látja messziről egy por felhőt. And then instantly he sees a dust cloud, a cloud of dust. És akkor az egy nagyobb, és nagyobb, és nagyobb, és nagyobb, és nagyobb. It becomes bigger and bigger and bigger and bigger. Végül már olyan távolságot ért el, hogy lehetett már kezdeni látni a teheneket, And slowly he was able to see the cows, the silhouette of the cows. és akkor közben egy idő múlva már meglátta, hogy ott közepén megy Kṛṣṇa és Balarám. And then after some time he saw in the middle Krishna and Balaram. Mikor meglátta a Kṛṣṇa Balarámot, akkor Nanda Kishore Gosvāmī, bum! Elájult. And when he saw Krishna and Balaram, then he just like fell in the faint. He fainted. A Bandhu nem is értettem most, mi történik. Bandhu didn't even understand what's happening. Nem is értette, hogy neki már régóta Krishna prema van. he didn't understand that he has already had Krishna prema for a long time. Ő csak játszott Krishnával. He was just playing with Krishna. Hogy ahhoz kell még Krishna prema, erről nem mondta senki. No one told him that for that you need Krishna prema. De közben a guruja is megkapta, hogy látszik, elájult. But meanwhile, his guru already got it. Aztán utána, amikor magához tért, akkor ott együtt már játszoltak. And when he came back to his senses, then they started to play together. Szóval ezek a történetek, ami történnek baktákkal. So these stories happen to devotees sometimes. Akkor még egy kicsit, igen, kb. Másfél órával ezelőtt akartam elolvasni ezt meg is nyitottam. Tanítások nektárját. Approximately 1.5 hours ago, I wanted to open this nectar of instructions. Ez azt jelenti, I already opened it. ez azt jelenti, lecke még nem is kezdődött el. That means class hasn't even started yet. Ez csak bevezetés. This was the introduction. Nem baj. No problem. Kicsit Krisna-völgyről beszéljünk,
hogy lehet Kṛṣṇa-völgy a szent hely. So we speak a little bit about Kṛṣṇa-Völgyi. How is it possible that it's a holy place? Hogyha mi megnézzünk, a Bhauma Vrindávánnak is van egy természete, hogyan nyilvánul meg a Földön. If you see, we can understand that there is a nature of Bhauma Vrindavan, how it manifests on this planet. Ez úgy meg nagyon egyszerű. It's very simple. Alászálltak a bhakták, Devotees descended, elkezdtek imádni Kṛṣṇát, started to worship Kṛṣṇa, alászállt Vrindávan, then Vrindavan descended, és megszületett Kṛṣṇa. and Kṛṣṇa took birth. Ugyanúgy itt is. Same here. Ez egy TS terület volt, This was like a socialist, kolhoz, so it was like a government-owned land, valami ilyesmi. like field, I don't know, agriculture land owned by the government. Nagyon dus netráttal teli földek voltak, The soil was very rich in nitrates, which is like poison. A kútból, ha valaki ivott volna a vizet, akkor egész életére nyomorok lett volna. If someone would drink water from the well, that person would be like finished for that life, so like became incapable to do everything. De úgy történt, hogy bakták jöttek erre a földre, But somehow it happened that devotees came to this land. és akkor elkezdtek Kṛṣṇát imádni. They started to worship Kṛṣṇa. És mikor imádták Kṛṣṇát, azzal, hogy elkezdtek építeni templomot, And when they started to worship Kṛṣṇa by starting to building the temple, még emlékszem, amikor a templomnak a helyét kijelölték, ilyen cölöpökkel. I remember when how to say, to select the place for the temple with these kind of Area. the area of the temple with these like sticks. Колышки, как будет по-английски, колышки. Pillars, with these small like wooden pillars they put down to select the area of the temple. Igen, és akkor meg volt jelölve, hogy itt lesz az oltár, And then it was shown that the altar will be here. és valahogy csak egy bakta maradt itt a farmon, és mindenki elutazott Pestre, valahova elutaztak. And somehow only one devotee stayed here and all the other devotees went to Budapest or somewhere. És akkor így bakta csak így ült, aztán nézte errefele, valahonnan, nem tudom hol ült, de errefele nézte oltár fele. And this devotee was sitting here somewhere and he was looking into that direction. Ugye se nem, ez csak egy dombocska volt. Ez egy domb volt, semmi nem volt. And there was only a little hill, nothing else. És azt látta, hogy ahol az oltár helye, ott érdekes, hogy fölfele függőlegesen megy egy szivárvány. And then he saw a rainbow going upwards. És valahogy Like nála volt vertically. fényképezőgép, le is fényképezte. And he had a photo machine and he did this photo. Én még láttam is azt a képet. I saw Te that láttál photo. vasnapról, nem? you Goramani see? Prabhu, te nem láttál? Nekem mutatták. I saw that picture. Szóval innen megy ki a szivárvány. So like a rainbow is going upwards from the place of where the altar was supposed to be. Persze nem a szivárvány megnyilvánította itt a dolgokat, It doesn't mean that the rainbow manifested the things here, hanem a bakták. but the devotees. Mert miért? Mert Guru mondta. Why? Because Guru said. Ők is csak így elfogadták, Guru mondta. And they just accepted. Guru said. Semmi nem volt. There was nothing. Itt volt egy Gosala, ahol van itt a Varsana, egy magház, kb. Ott volt egy Gosala. There was a cow shed where now there is the storage for the grain storage. Igen, vagy ilyen 500 éves biztos. Like a 500 years old, like Legalább old úgy cow nézett shed. ki. At least it looked like that. Borzasztóan It nézett was ki. terrible. It looked very bad. Bemész oda, és olyan sűrűs sötétség van, hogy ugyanolyan, mint a falnak mész, vagy csak mész, ugyanolyan sűrű. If you go in,
it's so dense darkness, then there is no difference if you go against the wall or just without it, because the darkness is so dense that if you would like hit your head against the wall. Igen. So darkness is like so dense. You understand? It's okay. És ott lakták a prabuk, egy páran, And a few Prabhus lived there. meg kialakították 2 ashram szobát, emlékszem, még Radhakanta Prabhu is ott lakott. They did 2 ashram rooms. Radhakanta Prabhu lived there also. Matajik lakták faluba, 41-esbe. And Matajis lived in the Fő utca 41. És mikor Matajik jöttek Mangalára, akkor, mert Mangala már volt, mert volt ott a Varsanánál egy ideiglenes templom megcsinálva olyan fából, és a fópakkal így körbe húzva. They did a temporary temple at the place where now is Varshana. They made just a small wooden like building, and there was folia as the wall. És akkor, mikor mentek Matajik, hát ez az út, ez képzeljétek el, ez nem volt. And just imagine this way, this road wasn't there. Egy pár fiatal bakta azt gondolja, hogy ez meg Brahma már így teremtette, hogy ez a út, ez már így volt. Nem, ez így nem volt. Some devotees could think that maybe Brahma already created like this, that this road was here, but it wasn't here. Hanem jó kis zsíros, agyagos sár volt itt. But there was very nice muddy, like mud, basically. És ezért Matajik mezitláb jártak ide Mangalára, And Matajis walked from the village to Mangala barefoot. mert előtte próbáltak cipőbe jönni, Before that, prior to that, they tried to come in shoes. de az volt, hogyha mész, és akkor mikor egy sárba belépsz, akkor beszépatja, But when you step into the mud, then it like stuck in. és mivel sietsz, akkor és már kiveszi, az már papocs ott marad, és akkor... And because you are running, therefore your slipper or shoes already stays there. És ezért inkább mezitláb. So therefore they came barefoot. Szóval így itt nagyon nagy odaadás volt, There was great devotion. és az volt még érdekes, hogy rögtön prédikálás, a turizmus indult akkor már, And other interesting thing was that tourism has already started that time. és akkor ki voltak a most is lehet látni méhészet, erre, ez arra, ugye? Where you can see these Az már akkor signs. is volt. Where you can see these signs. Beehives, this direction school, that direction, these signs were already there. Semmi nem volt, But there was nothing. de a táblák már voltak. But the boards were there, the signs. És ezt nagyon baktákat lelkesítette. It was very inspiring for the devotees. Jönnek ide vendégek Balatonról, Some guests were coming from the Balaton ebbe a kis TS sárba, to this mud, yeah, untranslatable. és akkor semmi nincsen, és bakták mondta, itt ez lesz, itt az lesz, így. És akkor a vendégeket ez intrigálta. Intriga. Kíváncsisága tette. Aha, igen. So then there were nothing, and the devotees were showing, oh, there will be here this, and there will be there something else, and the guests became like very curious. És akkor végül mindig jöttek utána újra. So then the guests came back again. És mindig látták, hogy tényleg itt változik, és nem csak beszélnek. And then they saw, yeah, these people are not just speaking about something, it's like really happening. Igen, szóval csak a bakták elhitték lelkitönítő mesternek, és akkor elindult építés. So devotees just had faith in the words of Guru, and then the building has started. Emlékszem, egyik alkalommal Sivaráma Mahārāja a templomba tartotta leckét, I remember one occasion Shiva Maharaj was giving class in a temple. és azt mondta, ez a templom, ez nem téglából van, nem agyagból van. This temple is not made of bricks or mud. Ez a templom, az bhaktiból van. This temple is made of bhakti. Nincsen olyan erő,
ami eldönt mindjárt, és idején lerombolni nem fog senki. Nem tudnak lerombolni ezt a templomot. So this temple can't be destroyed Mert Bhaktit nem lehet lerombolni. because Bhakti can't be destroyed. Igen, és akkor így bakták építették. And in this way, devotees were building. A főfalak úgy voltak, hogy ilyen tégla oszlopokat csinálták. Egy oszlop, utána kihagyták így oszlop. So devotees built these pillars from brick, and then they had a gap, and then another És akkor raktak pillar. ezeket, hogy hívják okat. Mi az, ami... Nem sató. Sató, ez más. Na mindjárt. Hogy mondják magyarul? Tudod, és utána ott kitömnek. Zsalót csinálták, és akkor döngöltek földet oszlopok között. So this is the explanation how this wall was made. So mud was like, it was made from mud, but in a particular way that I can't explain. 95-ben akkor itt volt első Sankirtan Fesztivál. 1995, there was the first Sankirtan festival here, Templomszobában. in the temple room. De még nem volt templomszoba. But there was no temple room. Fóliával be volt itt kerítve az egész, csak It egy was fólia. only folia, like plastic. Ott itt voltál, Góra Mánipal, nem? Te itt voltál? És hát 300 valamennyi bakta volt. Like 300 devotees were here. És a fából csinálták ilyen, mint a cirkuszba, tudod, így, meg följebb, így ültünk. Ugye? Valahogy így volt. So somehow devotees made out of like wood, they made some sitting places. Mínusz 28 plusz áfa hideg. Minus 28 plus tax cold. És minden bakta kapta bőrfit. Every devotees got burfi. És a végén Sivarama Mahārāja és Puri Mahārāja hódulatot ajánlották, egész játrának ketten leborultak. And in the end of the festival, Shivara Maharaj and Puri Maharaj, they both paid obeisances to the whole yatra. Ez volt a 95, mikor december 27 vagy 28, mert régen így voltak a fesztiválok, nem 31. It was like 27th or 28th of December. És képzeljétek el, és akkor Sivara Mahārāja mondta, és Rádésyámnak építjünk templomot, And then Shivara Maharaj said, oh, we build a temple for Radhishyam. és ők még sose látták Rádésyámot. They have never Ki seen az a Radhishyam. Rádésyám? Who is Radhishyam? De nagyon megszerették már rögtön, még csak hallották tiszta baktától. They just heard about them from a pure devotee and they already fell in love. És építették, és közben Rádésyám Jaipurba készült. And meanwhile, Radhishyam was being manufactured in Jaipur. Jaipur az a Rajasthan az az állam, Rajasthan is a state in India, és Jaipur egyik nagyon híres város. and Jaipur is one of the very famous cities. Ott vannak 5000 éves murtik, There are 5,000 years old deities, amelyeket Vrindávánból elmenekítették. Igen, kimenekítették Igen. mind a kettő. And they were rescued from Vrindavan to Jaipur. Most voltunk Vaisnava-Prabhuval, láttunk. We went there just recently with Vaishnava Prabhu. We saw Azok a murtik, amiket Vajranath Mahārāja Kṛṣṇa dédunokája, hogy hívják, felállította. So these were the deities who were installed by Vajranath Mahārāja, who was the great grandson of Krishna. És akkor el is mentünk keresni azt a helyet, hol Rádésyámot készítették. And we started to search for the place where Radhishyam was carved. Kis kutató sétánk volt. We had this, how to say? Yes. Expedition. We had this expedition. Yes. Ez egy ilyen kis negyed, ahol csak murti készítők vannak. There is this neighborhood or district where only like deity carvers are there.
Ez egy új világ teljesen. It's like a new world for me. És akkor elmentünk, és látunk, hogy Úristen, bementünk olyan gyönyörű szép bolt, és mindenhol csak Ráda Kṛṣṇa Murti márványból. And we went to this beautiful shop, and this amazingly beauty Radha Krishna deities are everywhere on the wall. Very És beautiful. akihez mentünk, mindig mondtuk, hogy kit keresünk. And when we went to someone, he asked, whom are you searching for? Mutatunk képet Rádhisyámról. And we showed the picture of Radhisham. Jai Shri Radha Shyama Sundar ki jai! Jai! És akkor, ahogy látták Rádhisyámnak a szépségét, akkor mindenki mondta, hát mit csináltunk? And as they saw the beauty of Radhisham, everyone said, oh yes, we made. Biztos. Sure. Megyünk szomszédhoz, We went to the neighbor. keresünk. Jó, hát nálunk csináltuk. Yes, it was made in our place. Hát mindenki. They were made in our Mindenki megcsinálta Rádhisyámat. Everyone made Radhisham. Az egyik nagyon gazdag, ilyen gyönyörű szép murti boltban, hát ilyen nagy volt. Adtak nekünk ilyen nagy prospektus murtikról, hogy miket készítenek ők. És ott benne van a Rádhisyám. So we went to one of these huge shops. Reklámoznak And then magukat Rádhisyámmal. And they gave us a brochure full of pictures of the deities that they made, and then we found the picture of Radhisham. So they are advertising themselves with Radhisham. Na most elmesélek olyan dolgot, ami nincs könyvben, Siva Mahārāja nem rakta bele. Now I will tell you a story that is not none of Shiva Mahārāja's books. You don't find because he didn't put it there. A mi Rádhisyámról. About our Radhisham. Nem tudom, mi az oka. I don't know why he didn't put in the book. Miért nem rakta bele ezt, de igaz. But it's true. I don't know why he didn't try, but it's true. Egyik évfordulóján Rádhisyámnak lehet, hogy 10 éves vagy 15 évesnál idős bhakták itt meséltek történeteket Rádhisyámról. So one of the anniversaries of Radhisham's, maybe 10th anniversary, senior devotees were telling stories about Radhisham. És Chaitanya Prabhu mesélte. And Chaitanya Prabhu told this story. Hogy a Rádhisyámot nem is Siva Mahārāja rendelte meg. That Radhisham weren't ordered by Shiva Mahārāja. Nem, én se. Not me also. Hanem, de nagyon kereste, mert itt már haladták a munkát, ide nagyon kellene Rádhisyám. So but he wanted, because the building was going well, so Radhisham was very needed. De abban az időben volt egy világhíres szanyászi, lelkitanító mester, Hrishikesh Mahārāja. But that time there was a very famous sannyasi called Hrishikesh Mahārāja. Majdnem egész Szovjetunió tanítványai voltak. Sok Almost whole Soviet Union was his disciples. Mikor volt itt? 97-ben? He came in 1997. He came. Igen, egy lakókocsi, a másik konyhakocsi. Igen. So he came with a motorhome and a motor kitchen. Na és akkor már ő rendelte Moszkvába murtikat. So he ordered the deities to Moscow. És az volt, nagyon akarták, hogy a murtiknak a kinézete az európai ember fogadjon el, és ezért a tanítványai szépség újságokból az arcokat, férfi-nőket gyűjtötték. So the disciples really wanted to make deities to be accepted by the Russian, the locals, so they would be like attractive to be attractive for European people. So therefore, the disciples collected like beautiful models, men and women, from in these news magazines, like beauty magazines. És akkor ilyen képeket vitték oda Jaipurba, Stapatinak, ugye. And they brought these pictures to the deity carver to Jaipur.
És akkor ezt nagyon sokáig tanulmányozták, és elkezdtek gyártani. And they were studying these and they started to manufacture. Aztán közben mondta Harikes, hogy most ő nincsen biztos abban, hogy Moszkvába akar elvinni Murtikat, mondta Sivarama Mahārājnak. But then Hare Swami said to Shivara Maharaj that he's not completely sure if he wants to take these deities to Moscow. És még gondolkodik, de nem sokára majd döntést hoz, és küldi neki jelet. And then he's still thinking, but he will send information to Maharaj about his final decision soon. És attól a pillanattól Sivarama Mahārāja már Vrindavanban voltak Govinda Mahārájon, de már a nyugalmat elveszítette. But that time they were in Vrindavan with Govinda Maharaj, but Shivara Maharaj already lost his patience, or how to say, like his peace. He was very excited. És akkor nagyon várta, hogy mikor jön valami távirat tőle, hogy most mit döntötte, Moszkvába, vagy odaadja magyaroknak. And Shivara Maharaj was like very anxiously awaiting for the message from Hare Kṛṣṇa about his decision, if he will take Radhesham to Moscow or will give to the Hungarian Yatra. És akkor Chaitanya Prabhu meséli, hogy ott volt, napközben valahova elment Mahārāja, és Chaitanya Prabhu ott volt a házába, és akkor este visszajött. So then they were in Vrindavan, and Chaitanya Prabhu was also there in Maharaj's house during the day, and Shivara Maharaj went somewhere during the day, and in the evening he came back. És mondta, nem volt semmi távirat? And he asked, oh, there wasn't any message from Hare Kṛṣṇa? Nem volt semmi, nem láttam. And then Chaitanya Prabhu says, no, there was nothing, there weren't anything. Furcsa, mert meg kellett jönni. It's very strange because it has to come. És már késő este, sötét volt. It was very late and dark. És akkor erre és elment, lefeküdt Mahārāja. And then Shivara Maharaj went to sleep. Erre Chaitanya Prabhu gondokig távirat. And then Tavirat is telegram? Telegram. So then Chaitanya Prabhu thinking, telegram. De fiataloknak magyarázza, nem a telefonos telegram, So, and for youngsters you have to explain, it's not the application telegram. hanem régen egy papíron volt egy telegram. It was in a paper, it was sent in Ez olyan gyors küldő levél, It was like a quick letter. ami rögtön megírsz, és rögtön megkapják. So you write it and it's immediately there, so they És get ez it immediately. úgy szokott lenni, And they hogy do it in a way. csak egy betűket kell írni, mert minden betű egy pénz. És akkor nagyon rövidet kell írni. And Fizetsz minden betűért. you have to pay for every single letters, so you write very shortly. Ezért sokszor a space-t kihagyták, meg a felkiáltójel, meg pontot, ez mind kihagyták, hogy ne fizessenek érte. So therefore they skipped all the signs, like all the spaces and all the different signs. Szóval kitöltöttél címzetet, utána leírtál ezt a mondatot, You wrote the address, you wrote your sentence, és ha beadtál, and then you gave, akkor ők gyorsan begépeltek, and they typed it, így elment rögtön abba a városba, az egy ilyen telex-féle, and it immediately went there elment. to the A city. másik városban egy ilyen szalagra kinyomtatta, And in the other city, it was printed felvágták. on a small és egy paper, ilyen lapra rá ragasztották and they szalagokat. cut it, Így volt Magyarországon is? and then they sticked it into a bigger Jugoszláviában? paper. Nálunk Szovjetunióban így volt. In the Soviet Union, it was like Ez volt this. a telegram. This is telegram. De Indiában egy picit máshogy volt. But in India, it was a little bit different. Lényeg, hogy Úr Chaitanya egy kicsit, Chaitanya Prabhu elkezdte aggódni, hogy Shivara Mahārāja keresi távirányítót, kellett, hogy legyen, csak miért nem vettem észre. So Chaitanya Prabhu was thinking, Shivara Maharaj is searching for this telegram and it didn't come, but maybe I'm sure that it has come because Maharaj was searching for it, so maybe somehow I missed it out. I didn't acknowledge. És akkor elkezdte emlékezni, hogy hát a szemét papírokat összegyűjtötte az asztalon, és kidobta már oda. Már régen
most se annyira, de régen még jobban. A szemetes, az csak oda kerítésen kidobod, aztán kész. Az volt a szemetes. And then he remembered that, oh, actually I was collecting the rubbish papers from Mahārāja's table and I just dropped them out because previously, like early, but even nowadays, in India you just throw out the rubbish out of the fan. Hű, és akkor mondja csinálni, akkor beizgult egy kicsit. He became very anxious. Fogta a zseblámpát, He ment, took his lamp. átmászott a kerítésen, He climbed through the fan. megtalálta azt a szemétdombot, He found the rubbish. disznókat elhajtotta, He sent away the pigs. és elkezdte keresni, He started to search, és találta egy vékony papírkát, and he found a small paper. ami olyan, mint nálunk ez amikor a boltba adnak ez a And this blokkot. is something like samla, like how to say, receipt, bill or receipt. Bill. Yes. Mert Magyarországon tényleg egy ilyen vastag papírra rakták ilyen dolgokat. Because De in azt pedig Hungary- ilyen vékonyra rakták. In Hungary, they printed these telegrams in very thick papers, but in India, they printed it in a very thin one. És akkor gyorsan elhozta, és elolvasta, hogy akkor nem kell, Murti jöhet, mehet magyaroknak. And he read it, and it was written, we don't need the deities, they can go to the Hungarians. Jaj, megvan. And he was very happy. Sivarama Mahārājnak gyorsan híreket. He went to Maharaj to tell the news. Azon a Sivarama Mahārāj, Govinda Mahārāj, kocsi, Jaipur, zsú. Immediately, Shiva Maharaj and Govinda Maharaj, they just hopped in a car, and they immediately started to go to Jaipur. És ott voltak, ameddig nem vitték el a rádésjámot. And they were there until Radhishyam weren't shipped. Onnan küldték el Londonba. And they were sent to London. Akkor miért tudta Londonban még egy pár, nem tudom, egy évig valameddig még ott álltak nála. And in London, they were standing for over a year De in his office, Maharaj's office. Ahogy nála. nála, igen, Azt mondtam, hogy irodában. in his office, hogy az irodában. De Hát hogy nála. irodában, igen, ablakpárkányon. It was on like a window, in front of the window shelf or window sill. De mielőtt még ide érkeznek, mesélek, még egy fontos előzmény van. But before this, there is an important thing to speak about. Ez nem baj, hogy most így ilyenféle parikrámról beszélünk? Do you like that we speak about this kind of parikrama? Jó? Jó. Mert előtte még érdekes történet volt, mielőtt egyáltalán Sivarama Mahārāj gondolta Kṛṣṇa-völgyről. Even prior to Shiva Maharaj, even before Shiva Maharaj was thinking about Kṛṣṇa-völgyi, started to think about. Egyik alkalommal Londonban, hát ahol volt prezident Guru Mahārāj, bekopogtak ilyen építész emberek, So when Shiva Maharaj, in London, when Shiva Maharaj was the leader, one builder man was knocking on the temple. és akkor nyújtja Kṛṣṇa Murtit. And he brought a deity of Kṛṣṇa and gives to Shiva Maharaj. Nem neki, csak baktának, aki Not nyitott to egy him, baktát. but whoever devotee opened the door. És azt mondja, hogy hát itt most nem messze tervben van ilyen nagy hogy hívják, bevásárlóközpont építeni, és előtte leroboltok 250 éves házat, So prior, we will, not far away from here, there will be a shopping mall. So we like ruined or destroyed a 250 years old building. és amikor szedtünk ki az alapot, And when we took out the foundation of the building, akkor csak az alap alatt találtunk ezt. under the foundation we found this. És akkor Sjámaszundár It forma. was Shyama-Sundar. És gondoltunk, ti krisnások vagytok, ti tudjátok, mit kell kezdeni, ezt elhoztunk, tessék. And we thought you are Hare Krishnas and you will know what to do with him, so here he is. És akkor odaadták Sivarama Mahārājnak, hogy Kṛṣṇával nem játszunk. And they gave him to Shiva Maharaj. We won't play toy with Krishna. És őt rakta oda a párkányra. And he put him in the window sill. Még nem tudta se Kṛṣṇa-völgyről, se Rádhishyamra. He weren't thinking about Kṛṣṇa-völgyi or Radhishyam.
És mindig mondta Kṛṣṇának, hogy eljöttél ide hozzám, mi a terved velem? And he always asked Krishna, you came to me, what is your plan with me? Aztán most már látjuk, hogy mi volt a terve. And now we see what was his plan. És de egyedül volt Kṛṣṇa, de utána rendelték hozzá Radharánit. Krishna was alone and they ordered Radharani with him. És mikor itt a fesztiválokon látjátok hintáztatva, fürdetve Radha-Syāma Sundart, Utsava, fesztiválmurtikat, And when you see during festivals Utsava deities of Radha-Syāma, they are swinging and they have the boat festival. Az a Kṛṣṇa, az. He's that Krishna. Csak 250 évig egy ház alatt feküdt. He was lying for 250 years under a house. Előtte hány évig imádtak, az már nem tudjuk. And before that, how long he was worshipped, no one knows. Ő már csak feküdt 250 évig. He was just lying 250 years. És ezért, Sādhana-Bhakti Mahārāja kegyéből nagyon sokat velük utaztam, mert igen, Radha-Syāmmal fogtam, beraktam kocsiba, egy hónapra elmentem itt Magyarországon mentem mindenhova velük. Because sometimes I just put Radha-Syāma into the boot of the car and for 1 month I was just traveling all around the country. Extázis volt. It was ecstatic. Radha-Syāmmal laksz, You live with Radha-Syāma, utazol, you are traveling, minden nap puja, everyday puja, akkor imádnak, worship, bhakták, devotees come to worship. programok. There are nice programs, it was very nice. És lehet látni a testén, hogy ilyen kis lukacskák vannak, mert nagyon sokáig földbe feküdt. So you can see little holes in his body because he was lying for a long time in the ground, in the earth. Na, szóval először jött kis Kṛṣṇa, utána hozzá Rádha, utána jött a nagy Radha-Syāma. So first little Krishna came, and then Radharani with him, and then Radha-Syāma. Aztán megjött az idő, hogy a magyar bakták tényleg annyira őszintén az egész magyar játrát dolgozott erre a templomra, Radha-Syāma palotára. And then the time has come because the whole yatra all around the country, devotees were working so hard to build this palace of Radha-Syāma. Vagy itt építették, vagy ott könyvet osztották. So either they were building here or somewhere they were distributing books to collect. És ezért Sādhana-Bhakti Mahārāja döntött, hogy kell lelkesíteni baktákat. And therefore Srila Maharaj decided, yes, I have to inspire the devotees. A terv templomnyitásra Janmashtami 1996-ra volt. The plan was to open the temple in 1996 Janmashtami. De Radha-Syāmot már 95-ben akarta elhozni. But Srila Maharaj wanted to bring Radha-Syāma even in 95. Amúgy a murtiknak a szemeit nem szabad megnyitni csak az avatás napján. But the eyes of the deities can be seen only on the day of the installation. De csak nem a mi szampradayában. But not in our sampradaya. Nálunk más törvények működnek. In our sampradaya there are different rules. És akkor eljött a hír, hogy úton van Radha-Syāma. And then the news, we got the news that Radha-Syāma are on the way. Volt budapesti templomnak egy kocsija. Budapesti temple had one car. Persze még volt egy pár travelinges kocsi, de amúgy a templomnak volt a merci, fehér merci, ilyen mikrobusz merci. There were some traveling cars, but for the temple there was one Mercedes, like a small truck. És akkor már ide elindultak, hogy hoznak Radha-Syāmot. And they started to come from Budapest to bring Radha-Syāma. El lehet képzelni, milyen izgatottak voltak bakták, ők is olyanok 20, 21, 18 évesek voltak. So you can imagine how inspired and excited the devotees were. They were like 18, 19, 20 few years old. Mert csak itt voltak a sárba Kṛṣṇáért. They were here in the mud for Krishna. Télen kellett áttörni a jeget, és így fürödni,
They had to break the ice during the winter and to take baths like that. Konyha kint volt, Manjuvali Mataji főzött, lefagyott a keze, lefagyott gáz a palackban. So Manjuvali Mataji was cooking outside, her hands froze and the gas also froze in the Palack. I don't know. Palack. So gas also were frozen. Balon. Gas can. In the gas can, the gas also froze. Igen. Szóval mindent feláldoztak Radhishyamért. They sacrificed everything for Radhishyam, De még nem látták. but they haven't seen. Ez a purvarága, már szeretsz, de még nem látsz, de már elkülönösbe vagy. This is Purvaraga. You haven't seen, but you're already in love and you feel separation. És akkor itt kint templom előtt, szerintem nincs meg már asztal. Volt megcsináltak ekkora asztalt, emlékszem, meg volt az asztal. Megvan, és ilyen nagy gránitot rakták rá, ilyen. Én még képzeld el, mi tudtam emelni ezt a gránitot, olyan erős volt az. A Nrsimhadev ott nyitva van? Nyitva van? Igen, igen. A baloldali márványasztal az fekete? Igen. Az a gránit. Én még megcsináltattam abból azt az asztalt, hogy ne dobjunk ki ebből a gránitból. Szóval erre a gránitra kirakták egy nagy erős asztalt, gránit, és akkor Radhishyamot kirakták. Okay, so they built an altar from granite. I don't know, it's a kind of stone. Nem, marble, But a kind of similar stone to marble. Granit по-русски. Так и есть. Úgy lesz, granite. Granite. So this was so huge piece of granite. It was on top of this table, and Gosvāmī Mahārāja said, "I was that strong that time that I was able to lift that piece of granite. It was so huge." And because Gosvāmī Mahārāja didn't want to waste it, after that, from that granite, he made that stone kind of table next to Nrsimhadev. And so Radhishyam was standing on that granite table. Nem a saját kezemmel csináltam, csak csináltattam. So he didn't make it himself, but he arranged the production with some company. Nehogy baktának illúzió legyen róla. That the devotees would have illusion. Faragok, mindent That I'm csinálok. carving, but you were able to hold that. De felemelni tudtam. Azt tudtam. Yeah, but holding, he was able to. Az könnyebb volt még megcsinálni. That was easier than to carve a table. És képzeljétek el, és akkor megállt minden munka. And then all the work stopped. Összes bakta összejött. All the devotees gathered. Első darshan jár a Radhishyamhoz. The first darshan of Radhishyam. Vannak képek. We have pictures. És akkor így álltak, és csak így folytak a könnyek. And everyone was standing, and then everyone just they were in tears. Ez egy igazi kapcsolat volt a Radhishyammal. That was a real relationship with Radhishyam, real connection. És hogy lehet, hogy a beavatás előbb jött Radhishyam? Hogy lehet ez? And how is it that they came before the installation? Hát úgy, hogy Radhishyam nincs alárendelve ilyen formális dolgoknak, mint beavatás. Because Radhishyam so they don't have to follow any rules like installation. They are independent. Hanem ők egy dolognak alá vannak rendelve, bhaktinak. They are only dependent on one thing, which is bhakti. És ezért, mivel itt igazi bhakti volt, ezért Radhishyam még a tiszta bhaktának a vágya is volt, eljöttek hamarabb. Because devotees had so strong desire, therefore they came earlier. És akkor utána persze már ki volt alakítva egy szoba, ott a folyosón, és utána oda zárták őket, és már ott voltak avatásig. And then there was a room here on this corridor, and then they were locked there until the installation. De az első fő pudzsári, nem, a Rohini Mataji volt. But the first head pujari was Rohini Mataji. Ő ott lakott velük egy szobában. She lived with them in the same room. Ő is ezt mesélte itt. She said this story.
És akkor mondta, kérdezte Sivārāma Mahārājat, hogy hogy tudjuk Istennel egy szobában lakni. And then Sivārāma Mahārāja asked him, how can you live in the same room with Krishna? Hát úgy, mint Istennel egy szobában laksz. And then like, ő kérdezte Sivārāma Mahārājat, vagy Mahārāja kérdezte őt? Nem, ő kérdezte Sivārāma Mahārājtól. So she asked Sivārāma Mahārāja, how can live in the same room with Krishna? And then Sivārāma Mahārāja said, oh, very easy. And the same way as you live together with God in the same room. Igen. Aztán utána 96-ban, még ezt befejezem, I just conclude this in 1996. beavatás előtt jöttek, fél év előtte jöttek vendégek, Like half year before the installation, devotees or guests came. igen, és akkor nézték, minden szép és jó, és mikor akartok nyitni? And the guests were watching and asked, oh, okay, when would you like to open? Hát augusztusban volt, ugye? Végén. Augusztusban. In the end of August. Melyik évben? And the guests asked, okay, which year August? Hát most. No, this year. Hát ez még lehet, hogy 5 év se elég. They felt, oh, even 5 years are not enough. Szóval sehol nem volt semmi. So there were nothing, so it was very, És they weren't ready. utolsó hónapok, hetek, And in the last months and weeks, Sivārāma Mahārāja megengedte nem dzsapázni. and Maharaj allowed not to chant. Mert már ilyen szamádiban voltak a bakták, hogy Rádésiámnak építenek, hogy ez már mindegy. They were so much in samadhi that they are building for Radhisham, so it didn't. Végül már nem is aludtak sokan. And in the end, no one slept. Voltak világítások, éjjel-nappal csinálták. There were some lights, and day and night they were working. És megjött a Janmashtami nap, And then beavatás. Jamashtami day came. Góranga téren nagy cirkusz sátor volt. There was like a big circus tent, like this round tent on the Gauranga sky. Igen, meg ilyen pandálokat még nem gyártották. Because that time these tents weren't Csak made, cirkuszok. just this circus tent. És emlékszem, akkor Budapesten voltam kommander, és akkor indulunk, most indulunk. És akkor jött nagy busz, és akkor összes szankitáros felpakolta a cuccokat a buszra, én is felpakoltam minden, hálózsák. Yes, so then the bus came and all the Sankirtan devotees were packing their belongings, and then I also packed my stuffs, and I thought, oh, I forgot my sleeping bag. És akkor leszaladtam gyorsan a hálózsákért. I ran down for the sleeping bag. Közben ugye, én is már egy fél éve meditáltam, jönni ide, a Rádésián beavatás. Because Gosvāmī Mahārāja was the commander in Budapest temple, so for half year he was meditating, oh, I'm coming, installation, Radhishan. Én mindig nagyon szeretem a jagjákat. I always really loved yagyas. És akkor prana pratishta. And pran pratishta. Amikor így rárakják a murtiknak a szívébe kezét, és mantrákkal meghívják. When the devotee, Tiszta bhakta. the pure devotees put their hand on the chest of Krishna, and then they, with mantras, they invite Krishna. És lesznek mantrák. There will be mantras. Hari Om Agnimide Porohitam Yagyasya Devam Ritvijam Hotaram Ratna Dattamam Hari Om. Erre nagyon készültem. I was preparing for that. És akkor itt szaladok a hálózsákomért, So I'm running for my sleeping bag. és akkor templomszobában összefutottam a templom prezidenttel. And I bumped into the temple president in the temple room. Figyelj, akkor te maradsz. And you are staying. Őrizni kell a templomot. You have to guard the temple. Na, mivel akkor még tiszta bakta voltam és alázatos, Because that time I was very humble and a pure devotee already. akkor mondtam, oké, tapasya, maradok. Okay, then I stay. És maradtam. And then I stayed. De ameddig ott ment a ceremónia Rádésiámnak,
But meanwhile, the ceremony was going on for Radhishyam. A lapokat még itt fejeztek be berakni. They were putting down the marble. Ezt itt Still they were pár putting. helyen. So the ceremony was Itt, already meg done, ott. and they were still working on putting down the marble. Igen, megvitték fel a lótuszt Rádhisyámnak. They were bringing the lotus on the altar. Ahogy ott befejezték, itt is befejezték, And when they concluded there, when they finished there, they finished here. és akkor és pont jönnek a Rádhisyámik. And the Radhishyam are coming, És akkor fel tudták menni oltára. and they were able to go on the altar. De most már tényleg utolsó. But now really the El last fogok one. felejteni, hogyha most nem mondom el, de ez rövid lesz. I will forget if I don't tell now, but it will be short. Képzeljétek el, régen úgy volt megcsinálva, oltár, Earlier, the altar was made in a way hogy az egész, ahol parampara van, az a közepe Rádhisyám nagy lótusszal együtt, so where the Guru Parampara is there and the lotus, it was in one block. az úgy történik, hogy itt a lótusznak, ahol a pénztáros láda van, Where there is the donation box, terminál, the terminal, az ki lehetett húzni. you were able to pull that out. Azonnan kihúzott, You were able to a pull it lótusznak out. a felét itt kihúzott, The half közepén. of the lotus, the middle of the lotus, middle part, you can bring it out. És a Rádhisyám, ahol állt, az alján ott sín volt, sínen állt. And there were like wheels, rails, És akkor beleraktunk ide síneket, and we put rails here in the egész temple room ehhez a lótuszok, until this lotus, és itt volt egy olyan sín, ami lehet forogni. and there were like kind of rail that was able to turn, so we were able to turn them. Szóval így oltáról jött ide sín, So the rail came from here to the altar, és utána ajtón kifele teljesen. and there were rails out through the corridor out of the temple. És Janmastamikor, And on Janmashtami, emlékszel Goramani Prama? and on Janmashtami, Janmastamikor Rádhisyámot vittünk ki. and we brought Radhishyam out from the temple. Ugye kivettünk a lótuszt, We took out the lotus. emlékszem a Lakshman Prabhu, aki nagyon erős Lakshman volt. Prabhu is very strong. Én mindig akartam látszódni erősnek, hogy én is legyek ott. I also try to look strong to be there. Sivarama Mahārāja ő a fő figyelő volt, hogy ne történjen, nehogy történjen valami. So Maharaj was just checking nothing bad to happen, És akkor kijöttünk ki, and we were bringing megfordultunk. Radhishyam in that way. Ugye itt ez egy forogó volt, hogy így ki, They came this way and they itt turned. Prabhupádra nézett, utána megfordítottuk, We turned, és akkor kimentünk a sínen. and on the rails we went out with Radhishyam. És egész folyosón körbe nagy kirtán, hogy And huge megy melletted kirtán. Rádhisyám. During the whole corridor, and Radhishyam is like És going. akkor jött a tűzjáték, And there was fire, és vissza. fireworks, and then back. Aztán jó, majd még mesélünk. Igen, mert szerintem jó lenne nálunk kezdeni a parikrámot itteni, nem is tudjunk, hogy ki a Rádhisyám, hogy jött, akkor most mit meséljük másról. So why to speak about anything else until we don't even know who is Radhishyam? Végül ők jöttek értünk. They Meg came hozzánk. for us, they came Hát to akkor us. őket kell dicsérjük. Then we have to glorify them. Jó, majd délután még folytatjunk, jó? In the afternoon we will continue. Most már itt a prasádam. There is prasadam here. A kedves bakták, akkor Dear devotees. mikor 16? 16. 4:30. No, 16. 4 p.m. There is a contradiction, controversy. So at 4 we continue with bhajan Jó. here. Én meg kicsikét megtörnék itt a levegőt. Mi lenne, hogy 16 órakor találkozunk parkolóba, ott a recepciónál, és akkor legalább sétáljunk, és akkor pár dolgot megmutatom. So we would meet in the parking lot at 4,
and Gosvāmī Mahārāja will show legalább pár szent helyet megmutatom, at least I show a few holy places, hogy kezdjen az is elképzelés lenni, just to start to understand those holy meg places. kicsit sétálni is jó. And at least we walk a little bit. Aztán ideérjünk, aztán itt majd énekeljünk és meséljünk még egy kicsikit. And then we sing and then we have some more talks. Jó? Yes. Oké, köszönjük szépen. Shri Radha Shama Sundar ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Nitai Gaura Premanande Haribo. Ki jai, Gaura sadhu, Bhakta sadhu, Vrinda sadhu. ki jai.